Sziasztok, szép jó napot! Ma egy nagyon finom rendhagyó ételt készítünk el. Ez nem más, mint a töltött káposzta. Ugye szinte nincs olyan ember, aki ne ismerné, ne szeretné. De hát ha valaki nem szereti, akkor úgy legyen. Mi nagyon-nagyon szeretjük, és egy isteni töltött káposztát fogok nektek most megmutatni. Holott tudom, hogy meg ti is tudjátok, ezerféle létezik. Ahány megye az országba, annyiféle. Megyén belül ahány utca, annyiféle, ahány mama, nagymama, anyuka, annyiféle. Na most megmutatjuk a szokiféle töltött káposztát, ami úgy érzem, hogy egy gazdag töltött káposzta. Nagyon-nagyon régóta készítek töltött káposztát, 25-30 éve. Legalább 15 fajtáját kipróbáltam, lábosba, sütőbe, fazékba, szabadtéren, bográcsba. Most megmutatjuk az egyik válfaját, ahogy mi készítjük, mi szeretjük. Hát nagyon gyorsan, akkor első körben az edényről hadd mondjak pár szót. Összeismerkedtem egy nagyon kedves házaspárral, a hölgy kerámikus, és ilyen gyönyörűségeket hoz létre, készít el. A párja, ő meg kemencéket és egyebeket készítenek, tehát az edény úgy érzem magáé beszél, egy gyönyörű szép domborműves magyar címer van rajta, szoki konyhája beleégetve, habár ez most nem a legfontosabb, és egy csorgatott mázas technológiával van elkészítve. Hát ezt rá lehet tenni a tűzhelyre is, és be a sütőbe is, tehát lehet vele dolgozni, és ugye ezt nem kell kivizeznünk, ez egy csorgatott mázas, tehát itt nincs szükség rá, annyi a lényeg, hogy mindig egy ilyen edényen úgy dolgozzatok, mondjuk a sütőbe teszitek, hogy szépen fokozatosan melegítsétek föl. Megmutatjuk a belsejét is, komoly mennyiség fog beleférni, tehát ebbe tehetünk bőven, és lényegében itt mini töltött káposztát fogok elkészíteni, tehát nem a hagyományos nagy darabot. Megyünk is tovább egy másodperc, mutatom nektek a húst. Hát 1 kg darált sertéslapockával fogok dolgozni, és itt megint csak azt mondom, mindenki a saját kedvenc húsrésze szerint, dagadót is bele lehet darálni, combot, ki mit szeret. 10 deka szalonnát daráltam hozzá, mint látjátok, az 1 kg mennyiséghez, és mivel lapocka, tökéletesen elég. Menjünk a húsokra, hát látjátok, van egy 15-20 deka, nagyon-nagyon szép, ugye nem baj, hogy elmondom mindig, hogy gyönyörű meg szép, mert valaki mondta, miért mondom, azért mondom, ez gyönyörű és szép, nem az én munkám, aki készítette, annak a munkája szép. Na visszatérve, füstölt oldalas 15-20 dekagram. Van füstölt sertészcomb, ez egy jó 10-12 dekagram, itt félrehúzom, ezt nagyon apróra összevágtam, ez ki van szárítva, csodálatos lesz a káposztába. Van füstölt kolbászunk, ugye pár darab ízlés szerint bele lehet tenni, Csabai, Gyulai, ki melyiket szereti, tökéletes. Füstölt szalonnával fogunk dolgozni még, ez körülbelül egy olyan 15-18 deka, ugye majd minden eljárás meg fogok mutatni, hogy hogy készítem. Egy darab kakastarét készítettem ide ki, ugye ez majd a tálaló tányérra fog elmenni, megmutatom nektek itt a tálalás utolsó pillanatában, kisütök még egy kakastarét, ráhelyezzük a tetejére. Lényegében húsokról ennyit, menjünk a káposzta részére. Egy 1,5 kiló savanyú apró káposztával fogok dolgozni, ugye én már itt a babérleveleket rádobáltam, mint fűszer, tehát ezt vegyétek úgy, hogy ez már ott van, ezt nem fogom még egyszer mondani. Szépséges nagy káposztalevelek, ugye egy ilyen nagy káposztalevélből, mivel mini töltött káposzta, legalább 3 töltikét meg fogok tudni csinálni. A napokba föltettünk házi paprikakrémet, ez egy édes paprikakrém, ezt is mi készítettük itthon, ezt majd be fogom linkelni, ezt a paprikakrémet, oda fogom tenni a linket, meg lehet nézni, és egy jó hírt mondok nektek, én már menet közben a csípős változatát is elkészítettem, azt is föl fogom tenni a napokba. Egy nagy darab húsparadicsommal dolgozunk, lehéjaztam, pöndörkét leszettem, nagyon apróra összevágtam. Egy kevés szárított, de friss kapor, tehát ez nem üzleti kapor, én megszárítottam, összevágtam. 2 darab tojással fogunk dolgozni, aki szeretné, ezt kihagyhatná, tölteléket jobban összetartja, de nem fontos beletenni. Fokhagyma, ez kb. 4-5 gereszt fokhagyma, ebből is fogunk ízesíteni. Van még vöröshagymánk összevágva, egy 3 fej, azt egyelőre behagytam a hűtőbe, de nem sokára azt is kihozom. Továbbiakban a rizsnek a mennyisége, ez körülbelül egy olyan 25 deka előfőzött rizs, és ezt is csak azt tudom mondani, hogyha valaki nyersen teszi bele, nyugodt szívvel tegye, mi így szoktuk meg.
Tehát 10 deka gerslivel fogunk dolgozni, amit ismételten egy jó 10-15 percig előfőztem, de természetesen ezt is úgy, ahogy szeretnétek, tényleg a mi verziónk fog itt most érvényesülni, megmutatjuk, hogy mi hogy készítjük. Fűszerekre egy kicsit kitérve, ott hátul már kihúzogattam az üvegeket, só, őrölt feketebors, piros paprika és őrölt köménnyel fogunk dolgozni, meg a babérlevél, de ugye azt már láthattátok. Hát lényegében így fog összeállni a töltött káposztánk, és ebbe a szépséges, kézműves, egyedi edénybe fogjuk a sütőbe elkészíteni. Egy jó 2 óra hossza szükséges hozzá, nagyon finoman, nagyon lassan megfőzzük, és egy nagyon finomat eszünk belőle. Azonnal jövünk és folytatjuk. Első körben elkezdtük kisütni a szalonnánkat, ezt jó alaposan, ropogósra vissza fogom sütni, ki fogja engedni a zsírját. Menet közben hozzá fogom tenni a finomra vágott hagymánkat, mint említettem, és a fokhagymánkat. Ugye ez nagy részben abból tér el most a jelenlegi recepttől, a lábosba készítendőtől. Ugye előre meg fogom csinálni ezt a káposztás alapot, össze fogom keverni jó sok alapanyaggal, de azt is külön meg fogom mutatni, és végeredményben ebbe a gyönyörű szép edénybe szépen elkezdjük fölrakni soronként, úgy, mint a káposztát, úgy, mint a tölteléket. Tehát itt egy kicsit eltérünk, mert ha ezt a lábosba készíteném el, akkor nyilvánvaló, itt kisütnék mindent, rádobnám a káposztát, egy nagyon picit összepirítanám, piros paprika, stb. De mivel agyagedénybe dolgozunk, teljesen más az eljárás, más a sorrend. Gyönyörű szépen sül ki a szalonnánk, mint látjátok. Arra vigyázzatok, ne égjen oda semmiféleképpen. Amikor már kezd ropis lenni, gyönyörű szép lesz a színe, akkor rá fogjuk dobni a hagymát, fokhagymát, és ezt a egyveleget én két fele fogom osztani, az egyik fele jön a káposztás részébe, és a másik fele pedig jön a töltikés részébe, tehát a húsos részbe. Akinek esetleg sok a zsiradék, ami kijött, az természetesen vegyen el belőle, öntsön le belőle, de mivel most mi kétfele dolgozunk, mind a két részbe fog jutni belőle, így nem fogok eltávolítani semmiféle zsiradékot. Na, hozzá is tehetjük a vörös hagymánkat. És hozzá tesszük a fokhagymánkat. Ez a pirítás körülbelül egy 3-4 percet vesz igénybe, odadíszteljük, egy kicsit lesütjük, itt semmiféle fűszerezést nem hajtunk még végre, majd amikor összekeverem a káposztával, és ugye a káposztára egy nagyon-nagyon picit visszatérve, aki szereti, mossa ki, aki savanyúban szereti, nem mossa ki, ugye a főzésnél még egy nagyon-nagyon pici folyadékot hozzá is fogunk tenni, tehát ezt mindenkire rábízom, hogy éppen milyen savanyú káposztát választott. Hamarosan folytatjuk, keverjük össze az alapanyagokat. Megsütöttük a szalonnánkat, ugye kisütöttük a zsírját, és ezen tovább sütöttük, megdíszteltük hagymát, fokhagymát. Én ennek a 1/3 részét beletettem a húsunkhoz, a darált húshoz, és 2/3 részét belehelyeztem már a keverőtálba, ahol helyet foglal a savanyú káposzta, a babérlevél, és ugye mindezek által most a szalonnánk, hagymánk, fokhagymánk. Ebbe a keverőtálba fogom én előkészíteni a rétegezéshez a savanyú káposztás alapot, és mutatom is nektek miszerint. Van a szépséges, füstölt combsonkánk, belehelyezem hántolt árpa, gersli, purizs, kinek hogy tetszik. Ugye ez elő van főzve egy nagyon-nagyon picit. Jöhet hozzá a húsparadicsom. Jöhet hozzá 1-2 nagy csipet szárított kapor, de ezt is természetesen, ha valakinek nem szimpatikus, ki lehet hagyni, de higgyétek el, így kaporral fantasztikus íze van. Fogunk egy kanalat, és a házi paprika krémünkből
Hát nyugodtan egy 3 kanál, tehát teljességében belemehet az összes. Ugye itt arra kell figyelni, hogy mint a füstölt húsunk, mint a házi paprikakrém, mindegyik sós, tehát erre nagyon figyeljetek oda, és természetesen a savanyú káposzta is enyhén sós, tehát nagyon-nagyon odafigyelve a fűszerezéssel. Picit arrébb toljuk a keverőtálat, és ugye én egy nagyon-nagyon pici sót hozzá fogok tenni így a kezdet-kezdetén, és természetesen rá fogok kóstolni, hogy pontosabban hol tartunk ízben. Jöhet az őrölt feketebors, ízlés szerint minden, mi nagyon szeretjük benne. Jöhet a szépséges házi piros paprika, ugye nagyon-nagyon fontos alkotóeleme a töltött káposztának, de ezt se szabad túlzásba vinni. Egyébként ebből még ugye megy a töltelékbe is. Ami szerintem kihagyhatatlan egy nagyon jó töltött káposztából, hát az az őrölt kömény, de itt is azt mondom, hogy mindenki ízlés szerint tegyen bele. Össze van rakva az alapunk, most azt fogom csinálni lényegében, annyi a következő dolog, hogy egyszerűen megfogjátok, és teljes mértékben alaposan elkeverjük. Ugye, és mint hangsúlyoztam nektek, ha én ezt most egy lábosba indítottam volna el, természetesen nem ez a munkafolyamat, de mivel rétegezni fogunk, és agyagedénybe dolgozunk, ilyen munkafolyamattal készítjük el. Egyébként már magába így ez a keverék nagyon-nagyon gusztusos, magyaros, finom, tehát így csak egy jó töltött káposztát fogunk kapni. Itt az alapos eldolgozás nagyon-nagyon fontos, a fűszerek, főleg a paprika ugye mindenhova jusson el. És ez a jó 2 órás időtartalom, hogy benn lesz a sütőbe, ugye vissza fog gőzölődni, nagyon-nagyon fontos, rajta lesz ennek az agyagedénynek a teteje, benn maradnak az ízek, tehát nem tud elfőni. Csak mondom, de már nem is akarom elmondani, ennyi mert hülyének néztek, csodálatos lesz a töltött káposzta. Na, itt most megfogjuk a kis ujjunkat, rákóstoltunk, és én azt mondom ebbe a helyzetbe, hogy ez egy tökéletes alap, ezt félre fogom húzni, és jövünk a tölteléket bekeverjük. Elérkeztünk a káposztának a töltelékének a bekeveréséhez, ugye ez nem áll másból, a dajált hús, a hagyma, fokhagyma, a szalonna, ugye amit már belehelyeztem, és megfogjuk szépen sorba, ugye fűszerezni fogunk legelőször, hozzá fogom adni a rizst, hozzá fogom adni a 2 darab tojást, alaposan ezt ki fogom dolgozni, és végeredményben már csak annyi van, hogy a káposzta levelünket megvágjuk, és elkezdjünk tölteni. Na hát elsősorban, ugye megint csak a sóra fölhívom mindenkinek a figyelmét, nagyon-nagyon óvatosan sózzunk, mert ez a szalonnás, hagymás alapunk, ez már eleve sós volt. Úgy szintén jöhet őrölt feketebors, gyönyörű szép tűzpiros paprika, és ide én nem is teszek sokat, én inkább jobban alapozom a káposztánkat, meg ilyen téren, tehát a alapkáposztába sokkal több piros paprikát teszek, mint a töltelékbe. Ide is tehetünk egy apró kis csipetnyi őrölt köményt, nem rontjuk el vele semmiféleképpen. Rá fogom tenni a 2 darab egész tojásunkat, és szépen elkezdjük az alapokat összekeverni. Itt az a lényeg, hogy ezt is alaposan át kell dolgozni. Nagyon-nagyon kellemes illata van a szalonnás zsírtól, hagymával. Nagyon-nagyon tökéletes, tehát lényegében összedolgoztuk előre a masszát, hozzá fogom tenni az előfőzött rizst,
amit egy nagyon-nagyon picit is kikotoltam, de korrigáljuk, összeszedjük, mivel tiszta minden munkafelület, bele lehet tenni. Na hát nincs más hátra, mint előre, ugyanúgy, mint a húst, nagyon szépen és alaposan össze fogom dolgozni ezt a masszát. Ahogy meg vagyunk vele, félre fogom tenni, és már jöhet a töltikének a előkészítése. A káposzta leveleket a jó 3-4-be fogom vágni, de természetesen ezt is meg fogom nektek mutatni. Egy nagyon-nagyon picit kicsinek bizonyul ez a keverőtál, jóval nagyobba szeretek dolgozni, de hát most ez van, így fogjuk elkészíteni. Mert annyi minden van a hűtőbe, és van egy nagyobb keverőtálam, hát sajnos az is foglalt, mert tegnap vásároltunk húst, előkészítettem többféle későbbi felhasználásra, és ezek foglalják most a helyet. De itt a családdal megbeszéltük, hogy jó lenne már egy töltött káposzta, elég régen volt, mindenki nagyon szereti, így hát belecsapunk a lecsóba, és nyomatunk egy jó nagy adagot. Ez ugye mondanom se kell, egy 2-3 napig teljes igényt kielégít, és 2-3 napig egy jó hideg hűtőbe természetesen el is lehet tárolni. Rákóstolunk erre is. Ugye most, aki említettem nektek, mindig nem szeret húsra kóstolni, az egyszerűen csak beledugja az ujját. Ugye nem ragad fő hús a kezemre, de maga a szaftossága fölragad. Tökéletes, semmi nem kell hozzá. Egyszerűen félre fogom tenni, jövünk a káposztalevéllel, és alapozunk. Elő van készítve a káposztaalpró, ugye be van ízesítve, mindenféle jóságos anyag már benne van, káposztalevelek a tányéron, a füstölt oldalas, a kolbász, a szalonna, egyelőre marad, ugye elkészítettük a töltelékét is a káposztának, már előre elkészítettem pár darab kisebb levelet, amivel töltünk, és ugye kihelyeztem egy nagy levelet, megmutatván, hogy hogy készítem elő. Ugye van a vastag része, én ezt szépen ki fogom nyesni, egyszer innen, és ha szeretnétek, akkor ezt se dobjátok ki, hanem nagyon-nagyon apróra összevágva hozzá lehet helyezni az apró káposztához. Ez csak egy tipp, de nagyon sokan elhajítjátok, hát ezt mindenkire rábízom. Ugye vannak ezek a tölteléklevelek, ezeket szépen 4 fele el fogom vágni, és mivel mini töltött káposztát fogunk elkészíteni, tehát körülbelül nézzétek meg, sac per kb. Így a tenyeremet, egy nagy tenyérről beszélek nagyjából, teljesen be is fedi ez a levél. Most megfogok egy pici kupacot, ugye kiveszem a keverőtálból, csinálok egy éppen pici gombócot belőle, ugye valakinek kisebb a keze, értelemszerűen nagyobbat tesz bele, belehelyezem a káposztalevélbe, és egyszerűen egy ilyen kis apró mozdulatokkal fölcsavarom, és itt a végeit szépen alaposan betömködjük. Hát így fog kinézni egy darab mini töltött káposzta, és ugye azért mondom nektek, hogy cserépedénybe dolgozunk, nem egy hatalmas lábosba, mert ha lábosba készítettük volna el ezt az ételt, akkor lehet, hogy úgy döntöttem volna, hogy nem mini töltött káposzta lesz, hanem rendes, hagyományos nagy. Ugye igazság szerint ez nagyon-nagyon jól néz ki a tányéron, nagyon szépen el lehet helyezni, és ha jönnek vendégek, akkor 3-4 darab kis kupacot oda lehet tenni, egy ropogósra kisült kakastarét mellé tenni, egy pici füstölt oldalas, bocsássatok meg, egy kicsi füstölt kolbászt, csak túl sok a füstmászámba, túl sok a füstös anyag, de hát ettől lesz igazi, bombázó töltött káposztánk. Na, hát ezeket most meg fogom mindegyikkel csinálni, el fogom végezni, össze fogjuk számolni, de nyilvánvaló, rengeteg kis töltelék fog kijönni belőle. Elkészültünk a töltikékkel, olyan viszonylatban mondom nektek, egy fej nagy savanyú káposztalevél, és 1 kg hús, darált hús viszonylatában 41 darab mini töltött káposztát tudtunk kihozni. Ez egy elég jó arány, egy 4-5 fős családnak körülbelül 2 napig bőven elég. Ugye ez hozzájön még a savanyú káposztalpró, tehát egy bőséges 2 napos ételt mutatunk be. Az edényünkbe én már elkezdtem belehalmozni a legaljára a apró káposztát, tekintsétek meg,
ide még egy nagyon-nagyon picit bele fogok tenni. Ugye itt az a lényeg, hogy jól béleljük ki az alját, hogy egy töltelék se kapjon oda, esetleg ne ragadjon oda, és ugye innen fogunk rétegezni. Hát innen megfogom a apró kis töltött káposztákat, töltikéket, és szépen elkezdem sorba rakni, egy ilyen körívet fogunk kapni igazság szerint, utána ráhalmozok még egy réteget, menet közben tehetünk bele füstölt húst, természetesen a kolbászok is belejöhetnek, de értelemszerűen, hogy nagyon kellemesen tudjátok ezeket az anyagokat majd kivenni, inkább lehet, hogy én a felső réteghez fogom ezt tenni, és ugye, hogyha kihűl ez a töltött káposzta, akkor én nem ebbe az edénybe fogom éjszakára eltenni, én át fogom üríteni. Egyébként nálam szokás, nem tudom ki mennyire tudja, vagy akarja, nem akarja tudni, azért elmondom. Tehát nálam szokás, megfőzök egy ételt, akkor soha nem abba az edénybe hagyom éjszakára, mindig átürítem, amiben főztem edényt, természetesen elmosom. Ide középre még behelyezhetünk 2 darab kis töltikét, nézzétek meg, tehát alapjai véve így fognak fölépülni ezek a sorok. Most megfogom ismételten, jöhet rá egy réteg az apró káposztából, és ugye fedezni mindenképpen, csak már apró káposztával fogom. A fedezést én betakarásra értem. Jó, ismételten elkezdünk egy sort. Nem akarom nagyon hosszúra húzni ezt a videót, de tényleg ezt meg szeretném mutatni. Mert jól néz ki, és ha így rakjátok szabályosan, akkor meg nagyon-nagyon kellemes is lesz kiszedni belőle. Tehát az a lényeg, egy hát nem félkör, inkább egy körívet fogtok kapni, igen. Félkörívbe indulunk, de körívbe végződik ez a rakás. És ugye középre 2 darabot kényelmesen még be lehet tenni, és úgy nézem, most a töltikékből, hogy pontosan 3 sort fogunk tudni felépíteni. Nagyon tökéletes, ismételten jöhet egy kevés apró káposzta rá. Jó tele lesz az edényünk, de hát hogy él egy magyar, így él egy magyar, ez nem is baj, 2 napig nem kell főzni. Na, attól függetlenül én főzni fogok, csak én majd másnapra, harmadnapra is előkészülök. Most megfogom a füstölt húsunkat, ugye innen gyorsan elhalászom, és ide be is készítem. Most jön a harmadik sor töltike, ezt már lehet, hogy nem olyan formába teszem, hanem így keresztbe pakolom, hogy legyen helyünk a többi anyagnak is. Nagyon-nagyon tökéletes, de még az is lehet, hogy ez is teljesen ki fogja tölteni a teret. És igazam is lett, teljesen kitöltöttük a teret. Na most ugye rájöhet a füstölt húsunk, ezeket rá fogom így helyezni, és mindenképpen káposztával végződünk. Jöhet a füstölt kolbász, jó tele lett az edényünk, és most jöhet a takaróréteg, egy pici babérlevéllel, nagyon finom füstölt szalonnával, hagymával, és füstölt combsonka darabokkal. A végére meghagytuk természetesen a kakastarét, amit külön ki fogok sütni egy serpenyőbe tálaláskor. Hát és itt végeztünk is a munkafolyamattal. Egy nagyon-nagyon picit elrébb húzom, hogy jobban lehessen látni. És ha megmutattuk, fogok egy nagyon-nagyon pici vizet. Ez körülbelül egy olyan fél liternyi arány, amit rá fogok tölteni. Nagyon óvatosan, nagyon kellemesen. Ez körülbelül fél liter. Rá fogom helyezni a tetejét, és előmelegített sütőbe be fogjuk tenni, és természetesen a sütés folyamán vissza fogunk jönni, egy jó óra múlva is meg fogom mutatni nektek, hogy most hogy áll, jó 2 óráig fogjuk sütni a sütőbe. Mint ígértem, betekintünk a sütőbe, most körülbelül egy jó óra hosszája van benn, és még körülbelül ugyanennyit fog a sütőbe tartózkodni a töltött káposztánk.
végig fedő alatt sütjük, én most csak azért vettem le, hogy egy kis betekintésetek legyen az ételre. Nagyon-nagyon kellemes illat van, 240 fokon sütöm alsó-felső sütésen, és körülbelül, mint említettem, egy óra múlva kivesszük, megmutatjuk, és tálalunk egy nagyon jót belőle, már mindenki nagyon éhes itthon. Elkészült a töltött káposzta, tekintsétek meg, 240 fokon, egy jó 2 óra hosszát volt a sütőbe, nagyon-nagyon kellemesen megpúrult minden, úgy, mint a káposzta, úgy, mint a töltelék, úgy a kolbász és a füstölt oldalas is. Kitálaltunk egy adagot, alul van az apró káposzta, kitálaltam 3 darab mini töltött káposztát, egy kis füstölt oldalast, ugye leborítottuk egy jó nagy kanál tejföllel, és készítettünk hozzá egy jó kis ropogós kakastarét, így fogjuk elfogyasztani. Hát nagyon szépen köszönöm, hogy megnéztétek a videót, ez a szokiféle mini töltött káposzta, holott mondtam nektek, sokfélét el szoktam készíteni, de talán ez az egyik kedvenc, ugye ebben nagyon-nagyon sok finom alapanyag van, nincs belőle kispórolva semmi, és tényleg 2 napon át ezt a 41 darab tölteléket 4-5-en nagyon kellemesen el fogjuk fogyasztani, friss kenyérrel, jó sok tejföllel, jó sok lével alatta. Köszi még egyszer, hogy itt voltatok, jövünk a következő videókkal, sziasztok!